Egyedülálló videomikroszkópos felvételt látnak arról, ahogyan a kórokozó Candida gomba mindössze 6 óra alatt felfalja az emberi bőrsejteket. A berendezés több szempontból is áttörést jelent az élősejtek, mint például a tumor vagy bőrsejtek megfigyelésében. A Debreceni Egyetem kutatói által épített rendszer új távlatokat nyithat meg a rákkutatásban és a farmakológiában. Szemán Nagy Gábor és csapata saját maguk fejlesztett videomikroszkóppal több ezer sejtet képesek egyszerre megfigyelni anélkül, hogy megzavarnák őket. Amikor az az egyetlen sejt, amelyik daganat képzés útjára lép, tehát elkezdi a klónjaival leszaporodni a többit, elárasztani a tenyésztőedényzetet, az a sejt az visszakövethető. Gyakorlatilag visszatekerjük az időt, visszatekerjük a filmet, és meg tudjuk nézni azt, hogy mi történt azzal a sejttel, hogy ő daganatos lett, hogyan viszonyult a többi sejthez, mielőtt daganatos lett. Az utódai vajon megtartják-e azt az alakot és viselkedést, amit ő daganatos sejtként csinált? A válaszok fontos információt hordoznak, hiszen a daganatok a szervezetben gyakran egyetlen sejtnek az utódai. Az egyik legnagyobb probléma ezen a területen, hogy a sok millió sejt közül nem tudjuk, hogy melyik tér majd rossz útra. Sehol a világon nem sikerült még olyan sokáig és olyan sokszor lefotózni az élősejteket, mint a Debreceni Egyetemen. 28 nap volt a leghosszabb idő, amikor szükségünk volt arra, hogy a vese podocita nevű sejtjeinek az elősejtjeiből a sejtek differenciálódását, tehát szövetti alakulását végig tudjuk követni. Itt 1 percenként fényképeztük a sejteket 28 napon keresztül, de most már képesek vagyunk korlátlan ideig és akár 6 másodpercenként felvételeket készíteni a sejtekről. A berendezést szabadalmi okok miatt csak fényképen mutathatjuk meg. Ennek az eszköznek a segítségével a sejtek mikroszkóp alatt hosszú távon is életben tarthatóak. Nyomon követhető a magánéletük, illetve lehetővé vált a populációban élő egyedi sejtek viselkedésének vizsgálata. A sejtek igénylik a törődést, illetve igénylik azt a környezetet, ami alapvetően a szervezetben körülveszi őket. Tehát a sejtek is olyanok bizonyos értelemben, mint az emberek, hogy akkor érzik jól magukat, hogyha tömegben vannak. Most ez meg is nehezíti a megfigyelésüket, illetve megnehezíti azoknak a körülményeknek a fenntartását, amelyek között ezek a sejtek úgy viselkednek, hogy valamilyen szinten vonatkoztatható legyen a viselkedésük a szervezetben betöltött szerepükre. A kutatók az okokat keresik. A sejteknél sem az a lényeg, hogy milyen a pillanatnyi állapot, hanem hogy miként vált olyanná, amilyen, és mi következik ebből. A felvétel a szem felszíni sérülésének a gyógyulásáról készült. A szemből származó sejteken készítettük ezt a felvételt, úgyhogy megkarcoltuk a sejtréteget. A karcolást kék színnel, a sejteket pirossal, illetve zölddel jelölték. Itt kezdődik a karc, tehát hogy ez maga az egész folyamat, és itt lehet látni, hogy alulról vándorolnak be a sejtek a karc területére. Ez a felvétel egy 18 órás folyamatot ábrázol felgyorsítva. Eddig már vizsgáltuk az antibiotikumok hatását, hogy azoknak milyen hatása van magukra a sejtekre a sebgyógyulás folyamatában, illetve a karbonszálaknak a hatását, hogyha ez bekerül a szembe, akkor annak milyen hatása van, és még most a fertőzéseket okozó gombáknak a megtapadását is vizsgáljuk ebben a modellben. A Debreceni Egyetem Természettudományi és Technológiai Karának szakemberei által kidolgozott képalkotó eljárás során a kutatók nem csak egy pillanatnyi állapotot tanulmányozhatnak, hanem folyamatokat is. Ez pedig új távlatokat nyit az élőrendszerek dinamikájának vizsgálatában. A tudomány megpróbált statisztikai alapon pillanatfelvételekből következtetni arra, hogy hogyan zajlik le egy folyamat. Mi levideózzuk ezt a folyamatot és megmutatjuk. Ez az innováció alkalmas lehet gyógyszerek, daganatellenes szerek fejlesztésében és azok hatásmechanizmusának elemzésében. A kutatóknak sikerült azt is lencse végre kapniuk, ahogyan a sejtek 3 felé is képesek osztódni. Egy szerencsés véletlennek köszönhetően meg tudtunk figyelni több generáción keresztül olyan sejteket, amelyek nem 2, hanem 3 felé osztódnak. Megnéztük, hogy milyen sejttípusokra jellemző ez a viselkedés, és azt találtuk, hogy a daganatokban akár a daganatsejteknek a 6%-a is ezt csinálja. Vagyis a kutatók bebizonyították, hogy a jelenség a rákos sejteknél jóval gyakoribb, mint ahogy azt eddig gondolták.